Ma az időről szeretnék önöknek időszerű tanácsokat adni. Nagyon örülök, hogy előadást tarthatok önöknek, és azoknak, akik havonta megkapják ezeket a kazettákat. Hadd mondjak valamit bevezetésként, mielőtt igazából belekezdek mai előadásomba az idő kezeléséről. Régóta tudom, hogy az emberek különféle események kapcsán hoznak döntéseket, én is. Nagyon sok döntést valamilyen esemény kapcsán hoztam, például egy szabad hétvége, mindegy, ha valamilyen esemény közeleg, döntést hozunk. Dönthetünk úgy, hogy vezetők leszünk, hogy a Network 21 tagja leszünk, események kapcsán hozunk döntéseket, ez biztos, és sok meghatározó döntést események kapcsán hozunk. Most ennek a havonta megjelenő kazettának az értékéről szeretnék beszélni. A következő helyzet. Döntéseket események kapcsán hozunk, de az életünk egy folyamathoz kötött. És a Network 21 havonta megjelenő kazettáinak értéke, amit Jimben és Nancyben a Network 21-nél szeretek, az az, hogy kiváló vezetők is megértették az oktatás folyamatának értékét. Ahogy a kazetták hónapról hónapra elkészülnek, egy idő múlva, talán 6 hónap, 1 év, másfél, szóval egy idő múlva hirtelen majd azt mondják magukban, már nem vagyok ugyanaz. És megpróbálják majd kitalálni, hol váltak más emberré. És tudják, hogy nem lesznek rá képesek? Nem lesznek képesek rá. Tudják miért? Mert az a helyzet, hogy egy alapra építkeznek. Minden egyes kazetta egy kő az alapban. És egy nap látják majd, hogy megvan az alapjuk, amire felépíthetik a vállalkozásukat, úgy, ahogy igazán szeretnék. És egyszer csak azt kérdezik, mikor erősödtem meg ennyire, hol lettem ennyire okos, ennyire határozott. Megmondom, ez nem más, mint a kazetták egymásra épülése hónapról hónapra. A folyamatos oktatás hónapról hónapra formálja önöket olyan emberré, amilyenekké válni szeretnének. Olyanná fejleszti a vállalkozásokat, amilyenné önök szeretnék. Szóval minden hónapban elküldünk egy kazettát a Network 21-en keresztül, és amikor Nancyvel és Jimmel elkezdtük ezt az utazásunkat, azt akartam megértetni mindenkivel. Döntéseket események kapcsán hozunk, de az életünk egy folyamathoz kötött. Döntéseket események kapcsán hozunk, de az életünk folyamatos tanuláshoz kötött. És ez az értéke ezeknek a havonta megjelenő kazettáknak. Ma az idő kezeléséről szeretnék beszélni önöknek. Ez egy kitűnő előadás, nagyon szeretem az idő témáját, ez az egyik kedvencem, és nagyon izgatott vagyok, hogy megoszthatom ma önökkel. Beszélgessünk egy kicsit az idővel kapcsolatos apróságokról. Csak egy kis bevezetés, hogy ráhangolódjanak. Megvannak a jegyzetei, készek arra, hogy tovább folytassák a programot, de azért beszéljünk egy kicsit az időről. Hadd tegyek fel néhány kérdést. Mennyi ideig tartott a Wright fivérek első repülőútja, amikor kis saját kezüleg készített gépükkel a levegőbe emelkedtek? Tudják, mennyi ideig voltak fenn? 12 másodpercig. A bostoni tea délután. Tudják, meddig tartott? 3 órát. Kolumbusz első útja az új világba 2 hónap, 9 napot vett igénybe. 1876-ban a Little Big Horn csata, ahol George Custer tábornokot és 264 emberét 4000-es túlerő győzte le, tudják, mennyi ideig tartott? Egyszer fogok csinálni egy kazettát arról a 3 hibáról, amit Custer tábornok elkövetett. Erről is lesz előadásom. Mindenről van előadásom. Szóval 3 nagy hibát ejtett, de nem fogom elmondani egyiket sem, mert az egy másik kazettát. Az majd később. Minden esetre az egész csak 30 percig tartott. Beszélhetünk a rossz vezetésről. Custer utolsó szavai az embereihez a következők voltak. Nyugi fiúk, mindenkire jut elég indián. Így lehet az embereket a kudarcba kergetni. 30 perc jutott Custernek. És Wyatt Earp tűzpárbaja, tudják, meddig tartott? 30 másodpercig. 2 óra és 30 perc telt el a között, hogy a Titanic jéghegynek ütközött és eltűnt a habok között. Érdekes dolgok ezek. Charles Lindberghnek 33 óra, 29 perc és 30 másodperc kellett ahhoz, hogy elsőként egyedül átrepülje az Atlanti-óceánt. Hindenburg, a robbanás, a leégés egész folyamata 2 perc, 20 másodperc. Gondoljanak Pearl Harborra. 2400 ember és 16 hajó veszett oda Pearl Harbornél 2 óra alatt.
Neil Armstrong, amikor 1969. július 20-án a Holdra lépett, 2 óra 21 percig tartott a sétája. Csak néhány apróság az idővel kapcsolatban. Érdekes dolgok, nem? Néha azt gondolnánk, tovább tartott, néha azt hamarabb vége lett. Na még egyet. Ahhoz, hogy a kongresszus elköltsön $1 milliárd. Csak úgy elköltik azt az $1 milliárd. 10 óra és 20 perc kell. Csak 1-2 dolog az időről, hogy elkezdhessem. Van egy kártya az asztalomon. Időnként megnézem, mert mindig elszórakoztat, és benne is van a jegyzetben. Isten megteremtett, hogy véghez vigyek 1-2 dolgot. Most még annyira le vagyok maradva, hogy sosem halok meg. Voltak már hasonló helyzetben. Mindannyian voltunk ilyen helyzetben egyszer-kétszer. Az elmúlt héten hihetetlen szoros programom volt. Volt, amikor ránéztem a kártyára, és arra gondoltam, semmiképp sem halhatok meg most. Biztonságban vagyok, mert annyi mindent kell elvégeznem. 4-5 okra vezethető vissza a mai előadás. Az első, a legtöbben túlterheltek vagyunk. Sokan, amikor megkapják ezt a kazettát, már rendelkeznek főállással. Plusz a Network 21. Hiszen túlterheltek, mindannyian keményen dolgoznak egész nap, ellátják a családjukat, arról álmodnak, hogy korán reggel, késő este, vagy valahol egy köztes időszakban lecsípnek 1-2 órát. Azt hiszem, mindannyian megértjük, mit jelent a túlterheltség. Mindannyian tudjuk, mi az, ha rengeteg munkánk van, és meg akarjuk valósítani álmainkat, de nem tudjuk teljes mértékben megtenni. A mai előadás olyan, mint az angol parlament egy képviselője, Samuel Plimsoll, aki úgy gondolta, hogy sok áruval túlterhelt hajó hagyja el Anglia kikötőit. És ő az, aki kifejlesztette a Plimsoll vonalat, amit a hajókon lehet látni. És ha az a víz felszín alatt van, azt mutatja, a hajó túlterhelt. Én meg arra gondoltam, hogy ez a kazetta egy csomó olyan emberhez eljut, akiknél a Plimsoll vonal a vízszint alatt áll. Néhányuknál már az egész hajó a víz alatt van, ki kéne húzni. A mai időkezeléssel kapcsolatos előadáson abban szeretnék segíteni, hogy talán újra rangsorolják, mit tesznek a hajóra. Hogy a terhet egy kicsit könnyebbé tegyük, hogy hatékonyabban tudjunk bánni a rendelkezésünkre álló idővel. Tehát az egyik oka, hogy a mai előadásnak ez a témája, hogy többségünk túlterhelt. A másik, hogy a kényelem korában sok a kényelmetlenség. Sok dolog, amelyet arra terveztek, hogy időt spóroljunk vele, maga is időbe kerül. Valószínűleg már azelőtt is találkoztak ezzel a témával, de tudják, egy átlagos amerikai 6 hónapot tölt életében piros lámpáknál, várva, hogy zöldre váltsanak. Tudták? Néhányan nem várnak. Nem akarok ebbe belemenni, de néhányunk ennél némivel kreatívabb. Néhányunk egy évet tölt azzal, hogy az íróasztalán lévő rendetlenségben megtaláljon valamit. Életünk egy teljes éve arra megy el, hogy elkallódott dolgokat keressünk. Ott kell lenni valahol, tavaly karácsonykor láttam, na hol van? Néhány ember 8 hónapot tölt életében azzal, hogy reklámküldeményeket bont föl. 2 év megy el arra, hogy olyanokat próbálunk felhívni, akik nincsenek otthon, hogy foglalt a vonaluk. 5 évet töltünk sorban állással. 3 értekezleteken. Nagyon sok időt eltöltünk, csak úgy várva valamire. Jim és én néhány hete Dallasban voltunk, ahol egy kis busszal vittek minket egyik helyről a másikra, és a sofőr... Jim, hadd meséljem el a sztorit. Az egyik legkedvesebb ember volt, akivel valaha is találkoztam. Szinte azt akartuk, hogy mindig ő vezesse az autónkat, de lassú volt, nem tudott döntéseket hozni, állandóan eltévedt. Jim és én ott ültünk a buszban, és az az ember nem érdemelte meg azt a szerencsétlenséget, hogy Jimet és engem szállítson. 2 főnököt, 2 felső vezetőt. 2 olyan embert, akik azt hiszik, mindig igazuk van, még akkor is, ha nem. Megpróbáltunk segíteni. Jim hátulról irányított, én előről. Álljon meg, forduljon meg, figyeljen oda, menjen erre. Aztán egymásra néztünk, és mindketten tudtuk, mire gondolunk, és aztán azt mondtuk, adunk magának egy 100-ast, ha hagyja, hogy mi vezessünk.
Itt egy 1000-es, csak hadd vezesse. Megveszem a buszt, megveszem magát, és a hátsó ülésre teszem. Az a helyzet, hogy ebben a hihetetlenül kényelmes világban mindenféle kényelmetlenséggel találjuk magunkat szemben. Én pedig megpróbálok segíteni önöknek, hogy jobban bánjanak az idejükkel. Az előadás harmadik oka: az idő azonos esélyek alapján bánik mindenkivel, ez tény. De hogy mi hogyan bánunk vele, az nem egyforma. Dennis Waitleynek van egy csodálatos idézete a Munka öröme című könyvéből a jegyzetben, ami segít megérteni, hogy az idő azonos esélyek alapján bánik mindenkivel. Ezt mondja Dennis. Minden egyes embernek pontosan ugyanannyi óra és perc áll rendelkezésére minden nap. A gazdagok nem tudnak több időt vásárolni, a tudósok nem tudnak új perceket feltalálni, és nem lehet időt spórolni, hogy egy másik nap használjuk föl. Mégis az idő elképesztően tisztességes és megbocsátó. Mindegy, hogy mennyi időt pazaroltunk el a múltban, mindig lesz egy teljes holnapunk. A siker a bölcs kihasználáson múlik, a tervezésen és a rangsoroláson. Az az igazság, hogy az idő többet ér a pénznél, és ha az időt elpusztítjuk, sikerességeinket pusztítjuk el. Ez így igaz. Tudják, miért tartjuk ezt az előadást a Network 21-nél? Mert tényleg csak 24 óránk van. De ha jól bánunk az idővel, sokkal többet kihozhatunk a 24 órából, mint ha meggondolatlanul tesszük. Az előadás negyedik oka, hogy hatékonyabbak lehessenek, és ezt igazán nagyon szeretné mindenki. Tudják, a Los Angeles Times azt írta, hogy James A. Field, ismert vezetői tanácsadó szerint az átlag munkás csak az idő 55%-ában hatékony. Erőfeszítéseinek körülbelül 15% a személyes időként kerül elvesztegetésre, és 30 a problémák ütemezésére, érthetetlen feladatokra, helytelen politikára és fegyelmezetlenségre pazarlódik. Ez felkelti az érdeklődést az előadás iránt, nem? Leírtam néhány alapigasságot az időről. Antonio Harari-tól származik, aki időkezeléssel kapcsolatos tanfolyamokat tart. Figyeljenek! Mindenki pazarolja az idejét. Nem változtathatjuk meg az időt. Úgy kell elfogadnunk az időt, mint az emberiség legfontosabb erőforrását. Nem növelhetjük meg az idő mennyiségét, nem tehetünk meg mindent, csak ellenőrizhetjük az időt. El kell fogadnunk a tényt, hogy mindannyian késlekedni szoktunk. Az első 3 alapigasság arra kényszerít, hogy megtegyük az első lépést az idő kezelésében. A 4. és 5. alapigasság a második lépésre visz, tervezés és szervezés. A 6. a harmadik lépésre visz, ellenőrzés. A 7. alapigasság az idő legnagyobb ellenségével nézett szembe. Késlekedés. Albert Schweitzert mindig is csodáltam. Olvastam az élettörténetét, és abban van, hogy egyszer egy riporter megkérdezte tőle Londonban. Tudják, Schweitzer élete nagy részét Afrikában töltötte, és a rászorulókon segített. Mit gondol, mi a rossz a mai emberekben? Albert Schweitzer így válaszolt: ha leegyszerűsíthetném egyetlen dologra, azt mondanám, az emberek egyszerűen nem gondolkoznak. Ezt szeretném erre az előadásra is vonatkoztatni. Szerintem a következő a helyzet. Anélkül éljük le az életünket, a rengeteg órát, napot, évet, hogy egyszer is leülnénk és elgondolkodnánk az időn. És azon, hogy mit kezdjünk vele. És azon, hogy mekkora hasznot hajthat számunkra, ha jól bánunk vele. Peter Drucker azt mondta, talán semmi más nem különbözteti meg jobban a hatékony vezetőket, mint az idővel való gondos bánásmód. 3 napot töltöttem Peter Druckerrel, 30-unkat tanított 12 órában 3 napon át. Életem egyik legjobb szakasza volt, nagyon sokat tanultam tőle. Hogyan lehet ebből az előadásból a legtöbbet kihozni? 1. Ellenőrizzük a javítani való területeket. 2. Minden területen dolgozzunk 1 hétig. 3. Kérjünk meg valakit, hogy ellenőrizzen. Kezdjük. Néhány időszerű tanácsot fogok önöknek adni. Először is legyünk tudatában az időnknek. Azt hiszem, hogy az előadásnak a kiinduló pontja az kell legyen, hogy együtt kell kialakítanunk egyfajta időtudatot. Abraham Lincoln több mint 100 évvel ezelőtt így szólt a kormányzókhoz: az idő minden, kérem, e szerint cselekedjenek. A jegyzetben találnak egy matematikai hasonlatot, amelyben a 24 órás napot összehasonlítom egy 70 éves élettartammal. Más szóval, ha élettartamunkat 24 órának vesszük, csak meg kell keresnünk a megfelelő kort. Például, ha 30 éves valaki, elmúlt már. Én is. Én 48 vagyok, majdnem 50. Tehát, ha 50 éves valaki, akkor este 6:50 van. Igen, 5 órám van, és 10 percem van hátra.
Egyszerűen csak szeretném segíteni, hogy megértsék, hogy néhány ember azt hiszi, az élet nem más, mint egy ruhapróba. Azt hiszik, hogy ha végigcsinálták, akkor visszamehetnek az elejére, és újra kezdhetik. Nem lehet megpróbálni újra. És ha végre megértjük, hogy mi az, tudatában kell lenni az időnek, azonnal megváltozik a szemléletmódunk. Nemrég láttam egy jópofa karikatúrát, nincs benne a jegyzetben. Szóval két ember beszélget egy lakatlan szigeten, sehol egy civilizált hely a környéken, és az egyik kétségkívül a kolerikus azt mondja a másiknak: gyerünk, mindjárt lemegy a nap. Tehát mindenekelőtt szeretném, ha kialakulna az időtudatunk. Készek a második pontra? 2. Készítsenek személyes időbeosztást egy hétre előre. Ezt a részt évek óta tanítom. Elmondhatom, hogy szerintem mit éreznek most önök. Ugye semmi került az egészhez. Elfoglalt emberek meg akarják valósítani álmaikat, nem akarnak időbeosztást készíteni. Hadd mondjak valamit, ha őszinték lesznek, és nagy adag őszinteségre van szükségük, megpróbálhatják, hogy házastársuk készítse el az önök időbeosztását. De akkor még jön a vállás, meg az elrontott házasságok. Ha őszintén csinálják, a legleleplezőbb dolog, amit valaha is tehetnek, az, hogy egy hétre időbeosztást készítenek. Én megtettem. Tudom, hogy működik. Az időbeosztást 15 perces lebontásban készítsék el. Nyilvánvaló, ha 11:30-kor fekszik le valaki, és 6-kor kell, 6,5 órája lesz, ami kimarad. Ez nyilván nem jelenti azt, hogy negyed óránként fel kell ébrednünk, és beírnunk aludtam. Ez olyan, mint amikor valaki át akarja állítani az órát, és beállítja 2-re, mert akkor kell, és ezért külön fel kell. Nem erről van szó. Ez egy IQ-teszt. Elmondom, hogy működik. Nagyon egyszerű. Csak vezessenek naplót arról, mit csinálnak egész nap. Egy kis jegyzettől megteszik. Bontsák fel a napjukat 15 perces szakaszokra, és firkantsák le, mit csinálnak éppen akkor. Minden 15 percben. Lehet, hogy ugyanazon dolgoznak, ugyanazzal beszélgetnek, vagy köröket rajzolnak órákon. Hát nem tudom, csak írják le, bármit is tesznek, és a hétvégén nézzék vissza, mire használták az idejüket. Sok érdekes dolgot fognak találni. Rájönnek, hogy voltak 15 perces időszakok az egész héten, amikor csak vesztegették az idejüket. 15 perc. Mindjárt elmondom, mit lehet tenni ez alatt a 15 perc alatt, ami megváltoztathatja egész életüket. Csak vezessék a naplót. Tudják, 60 másodperc hihetetlenül sok, csak kérdezzenek meg egy sebészt. Egy sebész számára 60 másodperc gyakran élet-halál kérdése. TV-reklámok. Tudják, mennyibe kerül 60 másodperc, hogy az üzenetük eljusson hozzánk, és megvegyük az árujukat? És az autóversenyzők. Hallottam egyszer egy versenyzőt, aki azt mondta, néha szeretném, ha egyetlen másodpercem lehetne, mert ennyi a különbség a győztes és a vesztes között. Nos, csak jegyezzék föl, mit csinálnak 15 percenként egy hétig. 3. Határozzák meg, leginkább mivel pazarolják az idejüket, és hetente szüntessenek meg egyet. Hadd beszéljek egy kicsit a havonta megjelenő kazettákról, erről az egész előadásról, már biztos tudják, ez az előadás tel is tele van feljegyzésekkel. Leírtam 40 időpazarló tevékenységet, amelyet néhány éve kaptam egy konferencián. 40 időpazarló tevékenység, amivel az embereknek szembe kell nézni. Hogy mire való? Arra, hogy ha 6-szor is végighallgatják ezt az előadást, újra meghallgatnak dolgokat, megfigyelik bizonyos kijelentéseimet, és ezt a 40 időpazarló tevékenységet, amelyek befolyásolják hatékonyságukat. Én is végigolvastam ezt a 40-et, amikor részt vettem azon az előadáson, és 6-ot találtam, ami érvényes rám. 6-ot a 40-ből. 34-ben jó vagyok, de 6-ban nem.
Néha végig gondolom ezt a 6-ot is. Tudják, mi tölt el nagyon jó érzéssel? Van egy módszerem, amivel mind a 6-ot rendbe tudom hozni. Meg kell határozni az időpazarló tevékenységet, és ha meghatároztuk, meg kell mutatnunk valakinek, aki ismer és ellenőrizni tud minket, majd megbeszélni vele, hogyan lehet kiiktatni azt az időpazarló tevékenységet, amíg önmagunkat nem tudjuk ellenőrizni, és aztán kezdjük előről. Nagyon fontos. Nézzük meg az időpazarló tevékenységeinket, ismerjük meg őket. Például nekem egyik hibám, és ez tényleg komoly hiba, évek óta dolgozom rajta, az, hogy nem tudok nemet mondani, ha megkérnek valamire. Tényleg a természetemhez tartozik, hogy megpróbálok segíteni másokon, bátorítást adni, és ezért olyan emberekkel vettem magam körül, akik segítettek betartani a napi programomat. Mert mindenre igent mondtam. Értik? És 500 napot dolgoztam évente, értik? Ezt elég nehéz megoldani. Túlságosan elköteleztem magam, tehát azt kellett csinálnom, hogy olyan emberekkel vettem magam körül, akiknek vétójoguk volt a programommal kapcsolatban. Úgyhogy elkezdték megvétózni a programjaimat. Félelmetes volt. Elfoglalt emberből munkanélkülit csináltak belőlem. Tehát meg kell találni, mik az időpazarló tevékenységeink, és figyeljenek nagyon, nem tesz jót, ha nem tudjuk, mit csinálunk, amikor az időnket vesztegetjük, ha nincs meg a módszerünk arra, hogy rendbe hozzuk. Nem győzöm eléggé hangsúlyozni, egy probléma ismerete sosem jelent megoldást magára a problémára. Meg kell határozni az időpazarló tevékenységet, majd leülni és kidolgozni egy rendszert. Egyébként egy teljes kazettát szánok arra a Network 21-nél, hogy rendszerekről beszéljek. Hogyan lehet rendszereket kialakítani az életünkben, hiszen az én életem is tele van rendszerekkel. Tehát ha egyszer megvan, mivel pazaroljuk az időnket, és tudjuk, hogy szüntessük meg, megszűnik probléma lenni. 4. Adjunk értéket a tevékenységünknek. Az időnyilvántartás, amiről beszéltem. Ha megvan, nézzék meg, hol töltik az idejüket, és értékeljenek mindent, amit tesznek. Nézzék a jegyzetet. Ha egyszer rájövünk, mi számít értéknek, jobban ki tudjuk használni az időnket. Többségünk kényszer szerint, mintsem rangsor szerint működik. Ez mindannyiunkra igaz, nem? Meg kell változtatni. Sokszor lemaradunk a legjobbról, mert nem értékeljük eléggé. Láttam egy karikatúrát nemrég, amin egy pár rohan az autójából a múzeumba, és a múzeumban rákiáltanak a teremőrre. Gyorsan, hol a Mona Lisa? Tilosban parkolunk. Csak rá akarunk pillantani és menni tovább. Látják, nem helyezték a megfelelő értéket a megfelelő helyre. Megfelelően kell értékelnünk az időt. Hadd mondjak egy példát. Néhány perccel ezelőtt beszéltem az időbeosztásomról. Ezzel kapcsolatban már jó néhány éve kifejlesztettem egy olyan valamit, amit én ásóbizottságnak nevezek. Azért, mert pontosan azt csinálják. Előássák a feladataimat. Ennek a bizottságnak tartozom elszámolni mindenről, amit csinálok. Az elmúlt 3 hónapban 101 néhány meghívásunk volt, és mindegyikre nemet mondtunk. Miért? Mert nem volt rá idő. A bizottság végignéz mindent, és megvannak a szempontjai, amelyek alapján rangsorol. Elmondom ennek az ásóbizottságnak a szempontjait, hogy segítsek megérteni, hogyan kell értékelni az időt. Jegyzeteljenek, ha akarnak, de ha nem teszik, az sem baj. Figyeljenek, például olyan kérdéseket tesznek föl, hogy hány vezető előtt fog John beszélni. Ez az, amit a bizottság úgy nevez szorzóérték. Hány vezető előtt fog John beszélni? Mert nem fogok követőknek előadást tartani. A követők bármire jó. Engem a vezetők érdekelnek. Egy másik kérdés. Beszélt már ezelőtt a csoport előtt? Ennek befolyásolási értéke van. Más szóval, ha valami új helyen tartok előadást, ahol nagy hatása lesz, vagy olyasmi, mint a Network 21, ahol már ismernek és építhetnek az eddigi kazettákra és az előadásokra. 3. John javára válik-e ez a kérés?
Ez a tehetségértékről szól. Vannak dolgok, amihez értek, amiben jó vagyok, kiválóan tanítok a vezetésről, és vannak bizonyos témák, amiről igazán jól tudok előadni. De vannak bizonyos témák, amikről nem tudok jól beszélni. Nem tudok róluk semmit, tehát nem is kellene róluk beszélni. Ez a tehetség kérdése. 4. Anyagilag megfelel. Minden egyes alkalommal plusz pénzekre van szükség, mert most van 55 alkalmazottunk, de már 90-100 hívást kapunk naponta, és a következő 12 hónapban már 100 alkalmazottunk lesz, és tovább növekszik. Tehát ha már ott vagyok, a szervezetnek is kell némi anyagi segítséget szereznem. 5. Vajon meghatározó élmény lesz-e? Van-e olyan ereje, hogy megváltoztasson életeket? Ezt hívjuk növekedés értéknek. Növekedés érték. Ezért mentem Dallasba is néhány héttel ezelőtt, mert az is egy ilyen meghatározó esemény volt. Csak azt szeretném ezzel mondani, hogy értéket kell adnunk az időnek. Sokat olvasok. Ben Franklin az egyik kedvencem. Egy nap bement valaki Ben Franklin boltjába, és meglátott egy könyvet. One of the clerks had been Franklin waited on him, and he saw a book. He said, "How much is the book?" And the Megkérdezte, mennyibe kerül, és az eladó azt mondta, $1. Aztán elkezdtek alkudozni az árról, de az eladó ragaszkodott az $1-hoz, mire a vevő Franklinnel akart beszélni. Kijött Franklin, és amikor a vevő megkérdezte, mennyibe kerül a könyv, ő azt válaszolta, $1.25. He said, "Wait a minute, your assistant just said it was $1." He said it was. De az eladó azt mondta, csak $1, mondta a vevő. Annyi is volt. De most már az én időmet is pazarolja, úgyhogy már $1.25. Tudja mit? Még egy percig itt beszél, és $1.50 fog kerülni. Benjamin Franklin ezzel nem mondott más, mint hogy megérti, mekkora értéke van az időnek. Tudja, hogy a megfelelően és jól kihasznált idő egy ember életére igen nagy hatással lehet, érti? Akárhányszor nem végezzük a munkánkat, csak pazaroljuk az időt, nem fogjuk fel az értékét. Nagyon jó illusztráció arra, hogy minden elmúlt órával lehetőségeket, pénzt és sok minden mást veszítünk. 5. Legyünk eredményorientáltak, mintsem tevékenységorientáltak. Ez nagyon fontos. A ténykedés még nem feltétlenül eredmény. Mondhatok valamit? Valaki azt mondja, de elfoglalt napon volt, és akkor mi van? Egy csomó elfoglalt embert ismerek. Nem ez a kérdés. Nem arról van szó, mikor kelünk, mennyit dolgozunk, mikor fekszünk le. Ha 12-kor, 18 órát dolgozom naponta, nagy dolog. A kérdés az, hogy mennyit dolgozunk. A tevékenység még nem eredmény. Abba kéne hagyni, hogy azzal mérjük a sikert, hány órát dolgozunk. El kell kezdeni azt kérdezni, elérünk-e vele eredményeket. A tevékenység nem feltétlenül eredmény. És én pedig annyi emberrel találkozom, akik azt gondolják, ha hosszú napot tartanak, az kifizetődik anyagilag. Többen fognak a vállalkozással kapcsolatba kerülni, nem feltétlenül. 6. Értsük meg a tervezés értékét. Akik pazarolják az idejüket, alábecsülik a tervezés értékét. Ez tény. Van egy idézetem erről, most felolvasom a saját idézetemet. Minden tervezéssel elköltött perce, 10 végrehajtással elköltött percet takaríthatunk meg. Figyeljék a mestert, a tervezés mesterét. Elfelejtettem, de legközelebb elmondom. Végül is mindegy, elmondom most. Múlt szerdán Kanadában, Torontóban voltam. Vezetést tanítottam az ügyhadsereg tagjainak. Szerdán indultam, csütörtökön tartottam az előadást, csütörtök este mentem Ohioba, Columbusba,
Pénteken nagy hallgatóság előtt beszéltem a vezetésről Columbusban, pénteken este Denverbe repültem, 2500 ember előtt beszéltem, 4-kor végeztem, 2 óra múlva már Tulsában beszéltem 4000 ember előtt, vasárnap reggel prédikáltam, és vasárnap este egy bankettre voltam hivatalos, ahol segítettem körülbelül $9 millió összegyűjteni az egyház javára. Elég elfoglalt időszak volt. Mindezek mellett mindent előre elterveztem. Körülbelül 5 órát töltöttem azzal, hogy erre az egyetlen útra készüljek. Az úton arra az előadásra készültem, amit most önöknek tanítok. Még be se fejeztem az előzőt, már a következőre készültem. 2 könyvet elolvastam az úton. 7 fontos telefont bonyolítottam le. Fontos telefon alatt 30 perces üzleti telefonokat kell érteni. Csak úgy tudtam ezt megoldani, hogy azt a 4-5 órát tervezéssel eltöltöttem. Kész volt minden. Benne a dossziémban. Amikor Jimmel mentünk Dallasba, volt egy dossziém külön neki. Volt 27 kérdésem, amit kérdezni akartam tőle. 30 ötletem, amit meg akartam beszélni vele. 2 viccem, amit el akartam mondani neki. Arra akarok kiukadni, hogy elképesztő, mi mindent lehet elvégezni, ha az elején gondolkozunk egy kicsit. Mennyi ember ül repülőre és nem gondolkozik? Elmentem Spanyolországba, ott töltöttem a szerdát, csütörtököt, pénteket, szombatot, vasárnapot és a fél hétfőt. 5,5 napot az életemből. És jobban értettem, mit kell tennem, mert előre elterveztem. Valahogy mindig alulértékeljük a tervezést, és valahogy azt hiszük, minden automatikusan történik. A legjobb tanács, amit az időkezeléssel kapcsolatban adni tudok, különösen önöknek, akik nagyon sokat utaznak, hogy mindig legyen 1-2 órájuk arra, hogy leírják, mit fognak csinálni. Tegyék anyagaikat egy dossziéban a táskájukba, és rendszeresen ellenőrizzék, hogy előre haladnak-e. Így nem pazarolják az idejüket, azonnal a tárgyra térhetnek. Mindez nagyon fontos. 7. A 7. tanács. Maradjunk meg a saját programunknál. Nemrég láttam egy karikatúrát a Wall Street Journalben, ahol egy főnök beszélt a beosztottjához. Magányos a csúcson lenni, Harris. De nem annyira magányos, hogy azt akarnám, hogy naponta 20-szor bejöjjön hozzám. Elviselném a kicsit nagyobb magányt. Szerintem sokszor az történik velünk, hogy más programját kezdjük követni a sajátunk helyett. Egy vezetőnek mindig tudnia kell, mit akar, és mit hajlandó véghez vinni. Például, amikor Los Angelesbe mentem, velem volt egy munkatársam, Dan Ryland. Azért akartam, hogy Dan velem legyen, mert arról szerettem volna beszélni vele, mi mindent csinál. Éppen könyvet ír. Egy oktató programot kezdett, amelynek a címe Vezetés az asztal körül. Dan vezetett Los Angelesig, és én ellenőriztem a programot, mert szerettem volna kihasználni az éppen akkor rendelkezésünkre álló időt. Az volt a fontos, hogy a programom szerint haladjunk. A helyzet az, hogy ha nem vagyunk elég óvatosak, azok az emberek, akiknek segíteni akarunk, ránk ruházzák a programjukat. És ha nem vigyázunk, több időt fogunk velük tölteni. Régóta tudom a következőt. Ha mások programjával töltöm az időmet, általában nem cselekszem a sajátom szerint. Így nem a saját rangsorom szerint cselekszem. Még tanácsadás vagy beszélgetés közben is folyamatosan legyen valami célunk. Ha értekezletet tartunk, legyen egy programunk, mit akarunk elérni azon az adott értekezleten. Ez alapvető fontosságú. Ha ragaszkodunk saját programunkhoz, sokkal többet érünk el. Keep responsibility where it belongs. This is a wonderful time 8. Tartsuk ott a felelősséget, ahová tartozik. Ez egy csodálatos időkezeléssel kapcsolatos tipp. Mindjárt elmondom, hogyan kell csinálni. Tartsuk ott a felelősséget, ahová tartozik. Van egy másik idézet. Ha valaki másnak csinálunk olyas valamit, amit neki magának kellene megtennie, olyat teszünk vele, amit senkinek sem szabad megtennie.
Lopják az időnket és az energiánkat. Hadd magyarázzam el, hogy működik ez az egész. Amikor Skyline-ban voltam lelkész, és jó néhány beosztottam volt, értekezleteket, ötletbörzéket tartottunk. És volt ott egy munkatársam, aki odajött, és azt mondta, John, van egy problémánk, amit meg kell oldani. Sose hagytam, hogy valaki egy problémával jöjjön hozzám, addig, amíg nem volt legalább 2 lehetséges megoldása rá. Figyeljenek ide, az életben a legkönnyebb dolog egy problémát megtalálni. Nem kell hozzá 3 jegyű IQ, hogy problémákat találjunk. Vannak emberek, akiknek külön erre tehetségük van. Van, aki képes problémákat találni minden megoldásra. Értik? Segíteni kell az embereknek, hogy megértsék, hogyha problémát találnak, ami egyáltalán nem baj, kreatívaknak kell lenniük. Az a helyzet, hogy egy csomó ember ránk akarja hárítani. Jönnek a problémájukkal is. Mi meg Mr. Válaszadóvá, Mr. Megoldommá válunk. Mindent megcsinálunk valaki más helyet, ahelyett, hogy visszaadnánk neki a felelősséget. Ezért van a jegyzetben Maxwell 80/20-as szabálya a felelősségről. Tedd meg az első 80%-ot, és én megteszem az utolsó 20-at. Ez az, amit én úgy nevezek, ráteszem a habot a tortára. Hívhatnak akár habos embernek is. Maguk megcsinálják a tortát, én pedig ráteszem a habot. Levélvázlatok készítése, én sose írok levélvázlatot. Megtanítok másokat, hogy elkészítsék. Egészen a végéig megcsinálják. Tudják, azt szeretnék, hogy én írjak vázlatot, én írjam meg a levelet, és én csináljak mindent. Miért nekem kellene megcsinálnom? Van más dolgom, és hagyom, hogy ők csinálják. A következő szabály, azért képezzük az embereket, ez most nagyon fontos, hogy minden lehetőt megtegyenek, és a lehető legtovább vigyék az ügyeket. Aztán mi belépünk az utolsó percben, és megváltoztatjuk. Régóta tudom, hogy kiváló levelet tudok csinálni egy olyan levélből, amit megírtak nekem, azzal, hogy csak hozzáadok, elveszek, megváltoztatok néhány dolgot, de a munka nagy részét nem én csinálom. Tehát tartsuk ott a felelősséget, ahová tartozik. Ne hagyjuk, hogy mások odajöjjenek, és velünk oldassák meg problémáikat. Régóta tudom, hogy ha olyan emberek vesznek körül, akik veled akarják megcsináltatni a munkájukat, és ilyen hozzáállással viselkedsz velük, vagy nem jönnek többé, vagy elkezdik megoldani a saját problémáikat. Nem teszünk jót másokkal, ha mindent megcsinálunk helyettük. 9. Alakítsunk ki ütköző zónákat, hogy korlátozhassuk a hozzánk férés módját. Ez egy nagyon jó idézet. Ha valaki 1 óra szabadidővel rendelkezik, általában olyas valakivel akarja eltölteni, akinek egy perce sincs. Szeretnék valamit mondani. Ez az előadás nem arról szól, hogyan üldözzünk ki embereket az életünkből. Nem kérdés, hogy bizonyos időt el kell töltenünk más emberekkel. Egész életünkben emberekkel vagyunk. Nem arról van szó, hogy emberekkel töltöm az időmet, hanem arról, hogy velük vagyok, befektetem-e, vagy csak eltöltöm. Miért jöttünk össze? Amikor ütköző zónákról beszélek, úgy értem, lehetőséget kell hagynunk magunknak, hogy kiszűrjük azokat, akik az időnket rabolják, és megtartani azokat, akikbe befektetnénk az időnket. Például Skyline-ban bementem Butcher tiszteleteshez, aki előttem szolgáltott, és egy nagyszerű ember volt. Kijött a szobájából a társalgóba, ahol emberek voltak, tudta, hogy némi időt el kell tölteni velük. Hogy van, hogy érzi magát nálunk, kezet fogni mindenkivel, végigpuszilni a babákat, tudják, mire gondolok. És amikor 2-esben voltunk, kifakadt, hogy muszáj találnia valamilyen ütköző zónát, hogy ne kelljen mindig idegen emberekkel feleslegesen foglalkoznia. 10. Értékeljük energiaszintünket és vérmérsékletünket. Üljünk le és tegyük fel magunknak ezeket a kérdéseket. Mennyi stresszt tudok elviselni? Mennyi tehetetlen órára van szükségem? Hány órát tudok naponta dolgozni, vagy más emberekkel eltölteni ahhoz, hogy kreatív legyek? Ismerjük meg magunkat. 11. Ez a kedvencem, ide akartam kiukadni. Fejlesszünk ki rendszereket az időigényes dolgokhoz. Amikor elkészítik az időbeosztásukat, azt a 15 perces dolgot, és rájönnek, hol vesztegetik el az időket, ki kell alakítaniuk valamilyen rendszer. Amikor 16 éves lettem, és lementem a városba jogosítványt szerezni, apám átült az anyós ülésre egy könyvvel a kezében. Feltartotta a könyvet, és ezt mondta. A legfontosabb, amit mondani tudok a vezetésről az, hogy ha kinyitod a kesztyűtartót, mindig legyen egy könyv benne.
Sosem tudhatod, mikor kell megállnod egy baleset miatt. Nem tudhatod, mikor jutsz vasúti átjáróhoz, nem tudhatod, mikor kell várakoznod. Legyen egy könyv az autódban. Ez még a magnós korszak előtt volt. Azt mondta, ha van egy könyv a kocsiban, mindig lesz mit csinálnod üres perceidben. Semmit sem szólt a vezetésről, de sokat adott az életről. Szeretném elmagyarázni. Attól a naptól fogva mindig megkérdeztem magamtól, mit csinálok az autóban. Az átlagember egy órát tölt autóban naponta. Ez hetente 7 óra. Majdnem egy rövid munkanap. Van, akinek az? Nincs ezzel semmi baj. Mindenkinek megvan a választási lehetősége. És az, aki csak középszerűen akarja leélni az életét, lelke rajta. Mindenkinek megvannak a választási lehetőségei, de ha van naponta 1 órám, ami 7 óra hetente, mit teszek az autóban? Mielőtt felsorolom, mi az a 6 dolog, amit az autóban teszek, elmondom, hogy ma Los Angelesbe mentem, és így 4 órát töltöttem az autóban. Ott volt velem a munka, amit az asszisztensemtől kaptam reggel 5-kor az irodában, hogy átnézhessem, meg is tettem. Dan Rylan is ott volt az autóban. Így tudtunk a folyófeladatokról is beszélni. Volt 2 fontos telefonhívásom. Jó, más szóval vissza szeretném szerezni azt a 7 órát. Mit teszek tehát az autóban? 1. Viszonzom a telefonhívásokat. Senki sem tudja a kocsi telefonom számát. Hiszik, nem hiszik, én sem tudom a kocsi telefonom számát. Nem tudom. Ha beszélek valakivel a kocsi telefonon, és megkérdezi, mi a számom, megmondom, hogy nem tudom, és mindenki hülyének néz. Igen. De szándékosan hülye. Ha nem tudom a telefonszámomat, mit nem kell tennem? Nem kell megadnom senkinek. Ez nagyon fontos. Tudják miért? Szeretem ellenőrizni a hívásaimat. Ha tudja valaki a számom, már benne is vagyok a programjában. Itt tehát nagyon ritkán hívok vissza valakit otthonról. Megvárom azt a fél-egy órát, amíg a kocsiban vagyok, összegyűjtöm a hívásokat, és ott intézem el az egészet. Tehát ez az egyik dolog, amit a kocsiban csinálok. Másodszor magnót hallgatok. Megpróbálok hetente 7 órányi kazettát végighallgatni a kocsiban. Ha most megnéznék otthon az íróasztalomat, azt látnák, hogy tel is tele van kazettákkal, és minden egyes alkalommal megpróbálok a kocsiban azokból tanulni. De csak 5 percet adok nekik, és ha nem jó, kidobom a kazettákat. Ha valaki autóban hallgatja ezt a kazettát, nem kidobja. Ez egy nagyon fontos kazetta. Nehogy eldobja, célja van. Meg fogja változtatni az életét. Ne dobja ki, őrizze meg és hallgassa újra meg újra, készítsen jegyzeteket, írja át. Bármit is kap a Network 21-től, tartsa meg és hallgassa újra meg újra a többi kazettát is. Igazam van? Tudják, mi a harmadik dolog, amit az autóban teszek? Diktafonra mondom a gondolataimat. Ha hallok valami jó ötletet a magnón, azonnal rámondom a diktafonra. I learned a long time ago that if you just say it now, so I think things. Okay, number 4, the fourth thing I do. A negyedik dolog, hogy gyakorlom az előadásaimat. Ha előadásra készülök, előveszem a jegyzeteimet, és kiteszem a műszerfalra, pont a sebességóra körül. Gyakorlom a beszédeimet az úton. 5-ször listát írok az autóban. Van egy jegyzettömböm, leírom, mit akarok csinálni. A gondolatokat, amelyek az eszembe jutnak, felírok mindent. Lehet, hogy telefonálnom kell, lehet, hogy meg kell beszélnem valakivel valami fontosat, mindent leírok. 6-szor pedig vezetek. De ez teljesen jelentéktelen dolog a többihez képest. Az első sokkal fontosabb. Néha, ha az első megvan, lehet, hogy el is indulok, és elmegyek valahol kocsival. Na jó. Később fogok a rendszerekről beszélni, de hadd mondjak most erről is valamit, mert ez nagyon izgat. Az emberek úgy élik le az életüket, hogy minden nap elvégeznek bizonyos dolgokat, és soha nem alakítanak ki valamilyen rendszert hozzájuk.
Itt vannak például az újságírók. Néha péntekenként 8 órát töltök velük, de sosem ők jönnek az irodámba, én megyek hozzájuk. Tudják miért? Mert akkor megyek el, amikor akarok. Ha oda megyek, tudom, mikor végzek. Ha végzek, megyek. Ha ők jönnek hozzám, sose veszik észre, hogy végeztek. De ha mégis hozzám jön valaki, megtanítottam a titkárnőmnek, hogy fél óránként jöjjön be azzal, hogy megérkezett a következő vendégem. Csak azt akarom ezzel mondani, hogy szükség van rendszerekre. Mert tudják, mi lesz, ha nincsenek rendszerek körülöttünk? Az egész napot azzal fogjuk tölteni, hogy emberekkel beszélgetünk, és semmit sem érünk el. Pedig pont az ellenkezőjét szeretnénk. 12. Egyszerűsítsünk le mindent. Ez egy nagyon jó időkezeléssel kapcsolatos tipp. Egyszerűsítsünk le mindent. Nézzék az idézetet. Az idő megtakarítás és a termelékenység növelésének a legjobb módja, ha minden feladatot egyszerűbbé és könnyebbé teszünk, mondja Erwin Dale. Az elmúlt években 100 ágazati szakértő tette át ezt az elméletet a gyakorlatba az ipar érdekében. Ahol alkalmazták a munkaegyszerűsítő eljárásokat, az eredmény 30%-kal nőtt. Az elmélet, mondja Dale, nem titok és alkalmazása egyszerű. Szervezett, józan ész. Emlékeznek arra a tévéműsorra, amelyben Oscar Madsen szerepel? Trehány szétszórt ember benyomását keltett. Emlékeznek? Nagyon sok Oscar Madsen él közöttünk, akik körül minden kusza. Úgy tűnik, mintha gyűjtenék a rendetlenséget. A rendetlenség gyűjtő. Van néhány kuszaság, amitől meg kell szabadulnunk, hogy időt takaríthassunk meg. Egy tervezési kuszaság. Ha képtelenek vagyunk rangsorolni, tervezni és elhárítani a közbeszólásokat, tervezési összevisszaság lesz körülöttünk. És hogy tesszük rendbe? 4 módon. Tudjuk, mi a fontos számunkra. Mit írunk fel a naptárba? Tudjuk, mi a fontos a számunkra. Először írjuk föl őket a naptárba. Az élet nem más, mint verseny a naptárral. Ha felírom a programomat a naptárba, saját rangsort állítok fel. Ha valaki más programját írom fel, az ő fontossági sorrendjét tartom be. Először írjuk fel őket a naptárba. Legyen tervünk a közbeszólásokra, legyen tervünk. Legyen egy helyünk, ahol nem zavarhatnak meg. Mindig fontosnak tartottam, hogy ha valami nagy munkán dolgoznom kell, legyen egy hely, ahol senki sem férhet hozzá. 2, 3, 4 órára, mindegy, annyi időre, amennyire szükségem van, hogy elvégezzem a munkát. Na most, ha nem vagyunk elég óvatosak, a naptárunk tele lehet a beosztottainkkal. 2. Sose hallottam még senkit erről beszélni, de higgyék el, nekem rosszabb, mint az előző. Én érzelmi kuszaságnak nevezem. Az érzelmi kuszaság mindaz a megoldatlan konfliktus, amivel életünkben szembe kerülünk. Legyen az mondjuk a házastársunk, akinek ahelyett, hogy reggel azt mondtuk volna, szívem nem volt igazam, bocsáss meg, csak bemegyünk a hivatalba. És tudunk a munkánkra koncentrálni? Nem, mert mit csinálunk helyette? Azon rágódunk, amit otthon kellett volna elintéznünk. Nem volt alkalmam ellenőrizni, de feltétel nélkül meg vagyok róla győződve, ha dühünket, aggódásunkat, küzdelmeinket, visszautasításainkat magunkkal viszik a munkába. Biztos vagyok abban, hogy az emberek órákat vesztegetnek el naponta megoldatlan konfliktusaik miatt, amelyeket, ha megoldottak volna, máshogy alakul az életük. Ezt úgy nevezem, hogy legyen érzelmileg is tiszta lapunk, hogy úgy kezdhessünk neki a munkánknak, hogy nincs rajtunk mindaz az egyéb teher, amit cipelnünk kell magunkkal. Harmadszor az adminisztratív kuszaság, papírmunka, ilyesmi. Hogy tegyük rendbe az adminisztratív kuszaságot? A. Sose halljunk meg, vagy kezeljünk semmit elsőként. Mindjárt elmagyarázom.
B. Sose halljunk meg, vagy kezeljünk semmit egyedül. C. Sose halljunk meg, vagy kezeljünk semmit kétszer. Ezek nagyon jó tippek. D. Sose halljunk, vagy kezdjünk olyat, amit más is meghallhat, vagy kezelhet. Nem jó? Hadd beszéljek megint egy kicsit, ha elég szerencsések vagyunk, és néhányan azok vagyunk, néhányan nem, de ha vagyunk olyan szerencsések, hogy van egy asszisztensünk, hagyjuk, hogy ők dolgozzanak fel mindent elsőként. Nekünk sosem szabad. Hagyjuk a személyzetre. Semmit sem szabad egyedül kezelni. Hadd magyarázzam el. Itt van köztünk Charlie. Így lehet talán a legjobban elmagyarázni. Charlie az egyik kutatóm, nagyon jó munkát végez. Csak azért van itt, hogy meglegyen, ha valamire szükségem van. Lehet, hogy mondok valamit, amit még sose hallott tőlem, leírja. Új gondolat szület. Egyszer már megtette, 84-ben emlékszem, volt egy új gondolatom, és Charlie lecsapott rá. Körülbelül egy hónapja Charlie és én Kansas Cityben voltunk, és amikor visszajöttünk 3 napra rá, adott nekem egy 11 oldalas jelentést arról, milyen új dolgokat mondtam, hogyan mondtam, ötletekről, hogyan fejleszthetem tovább, amit mondtam. Mert arra tanítottam, hogy anyagot gyűjtsön nekem. Nagyon fontos. Sose foglalkozzunk valamivel elsőként egyedül. És ne foglalkozzunk vele másodszor. Ha arra kerül a sor, vegyünk elő egy darab papírt, találjuk ki, mit akarunk. Ha későbbre halasztjuk, semmi sem lesz jobb. Hányszor kell azt a papírdarabot felemelni addig, míg végre a helyére nem kerül? 13. Kezdjünk bele a munkába. Kezdjünk bele. A legdrágább időt a kezdéssel vesztegetjük el. Régebben zongoraórákra jártam. Tudják, hogy a gyakorlás legnehezebb része az volt, hogy neki kellett ülni? Kezdjük el. 14. Csináljunk mindent jól az első alkalommal. Ha nincs időnk jól csinálni, mikor lesz időnk befejezni? Legyünk biztosak benne, hogy elsőre sikerül. 15. Válasszuk ki a megfelelő napszakot a megfelelő feladatra. Megfelelő napszak a megfelelő feladatra. Vannak dolgok, amiket jobban tudunk csinálni, például délelőtt. Ehhez ismernünk kell 1. érmésületünket, 2. hogy mi a fontos számunkra, 3. a velünk dolgozó embereket. Például az önök munkájának nagy része a Network 21-nél az estékre korlátozódik. Esténként értekezleteket tartanak. Lehet, hogy van, aki délután többet tudna nyújtani, csak sajnos akkor nem lehet összegyűjteni az embereket. Meg kell érteni, hogy a megfelelő dolgot a megfelelő időben kell elvégezni. 16. Állítsunk fel határidőket saját magunknak. Határidők állítása saját magunknak. Nagyon egyet tudok érteni a névtelen idézettel, ami a jegyzetben van. Ahhoz, hogy nagyszerű feladatokat hajtsunk végre, 2 dolog kell. 1. terv, és nem teljesen elég idő. Elmondanám, mire jöttem rá a késlekedni szeretőkről. Vannak, akik nagyon jól csinálják. Van egy nagyon jellemző tulajdonsága azoknak, akik késlekedni szoktak. Felkészítik magukat a közbelépésre, és szeretik is csinálni. Mert akkor nem kell a saját dolgaikkal foglalkozni. Tehát állítsunk fel határidőket saját magunknak. Én egyszerűen leülök, és kitöltöm a naptáramat. Már december 10-ig kitöltöttem. Minden napra jut valami. Ha most bemennének a szobámba, és leülnének az asztalomhoz, napra lebontott programot találnának, tulajdonképpen óránkénti beosztásban arról, mit csinálunk december 10-ig.
Azért csinálom így, mert nagyon sok mindent el kell végeznem. Tehát kiszámolom, mennyi időre van szükségem, hogy elvégezzem. Hova illik a naptáramba, hogy határidőre elvégezhessem. Például megcsináljuk a házasságról szóló előadást a Network 21-nél a videón. Hát ehhez több plusz napra van szükségem. 5 nap kell ahhoz, hogy elkészítsem a vázlatot, hogy olyan legyen az előadás, ami ennek lennie kell. Felírom tehát a naptáramba, hogy megértsem. And I back it up on my calendar, and I put it in my calendar so that I understand. Now, with you don't have to do as much Önöknek nem kell annyit írniuk, mint nekem, de értekezletre járniuk kell, embereket kell szerezniük a hálózatnak, feladataik vannak. Állítsanak fel határidőket. A következő a határidő értéke. Amikor visszajöttem a Toronto-Denver-Tulsa utamról, fél könyvvel voltam lemaradva. Pontosan tudom, hol tartottam. Mindent elvégeztem, ami a terveimben szerepelt, de a második könyvnek csak a feléig jutottam. Tudtam, hogy nem végeztem el mindent, amit szerettem volna, csak félig, de hát ilyen az élet. De ha nincsenek határidők, tudják, miért lőnek több gólt a profi focisták az utolsó 2 percben, mint addig? Mert határidőhöz vannak kötve. Ezért végez mindannyiunk annyi munkát, mielőtt szabadságra megy. Az biztos, hogy ha határidőre dolgozunk, folyamatos a munkatempó. 17-es. Tervezzünk több időt a nagyobb feladatokra. A nagy feladatokról az a véleményem. Minél nagyobb a feladat, annál több idő kell a tervezéshez, és minél nagyobb a feladat, annál több idő kell magához a munkához. Tovább tart egy nagy feladat kidolgozása, és tovább tart egy nagy feladat elvégzése is. Nyilván be kell írni őket a naptárba. 18. Készüljünk fel az üres járatokra az időben. Készüljünk fel az üres járatokra. A legtöbb időt nem órákban, hanem percekben vesztegetjük el. Egy vödör, amelyiknek az alján egy kis lyuk van, ugyanúgy kiürül, mint az, amit szándékosan ürítenek ki. Mit kezdjünk azokkal az üres járatokkal? Ma Dan Rylannel megálltunk néhány percre, és azt mondtam neki, 15 percre van szükségem, amíg nem beszélgetünk, mert dolgozni szeretnék. Nem okozott neki gondot. Benyúlt a táskájába, elővette egy könyvet, és azt mondta, nyugodtan. Csak azt szeretném mondani, hogy fel kell készülni az üres járatokra, melyek időnként előfordulnak az életünkbe. Mindig fel kell ilyenkor tenni magunknak a kérdést, milyen kazettát hallgassak, milyen könyvet olvassak. Lehet az egy dosszié, amiben feljegyeztük, hogyan haladhatnánk hatékonyabban. Majd lehet, hogy egy másik listára van szükség. A lényeg, hogy mindig készen kell állni arra, hogy ha eljön az üres járat, ne érjen váratlanul. 19. Legyen helye mindennek. Mindennek legyen meg a helye. Have a place for everything. Here's out of the Wall Street Journal. Executives a Wall Street Journal írja. A vezetők évente közel 6 hetet vesztegetnek azzal, hogy rossz helyre került tételeket keresnek. Állapította meg egy felmérés, amelyet 200 nagyvállalati vezetőnél készítettek az Accountants egy időleges segítséget nyújtó cég részére. 6 hetet egy évben tudják, mennyit vesztegetünk elsősorban? Keressük azokat a dolgokat, amiket elvesztettünk. Például itt van a papírmunka. 3 dolgot lehet vele csinálni. 1 kidobni, 2 csinálni vele valamit, vagy 3 iktatni. Nincs hova tenni őket. Tudják, mit csinálok majd? Csak úgy kedvtelésből. Behozom az iktató rendszeremet. Leülök magukkal, és megmutatom, milyen egyszerű oda tenni a dolgokat, ahová tartoznak. 20. Ruházzuk át a feladatokat másra. Vannak esetek, amikor átruházhatjuk a feladatainkat másra. Hadd említsek néhány gondolatot az átruházásról, aztán vége az előadásnak. Successful delegation has the following characteristics. 1. 1. Ismerjük önmagunkat.
Ismernünk kell erősségeinket és gyengeségeinket, hogy a megfelelő feladatokat adjuk el. Vannak dolgok, amelyekhez ragaszkodnunk kell, vannak, amelyeket át kell adnunk. 2. Ismerjük a csapatot. Ne adjunk fegyvert az őrült kezébe, más szóval ne adjunk olyan feladatot valakinek, amit nem tud megoldani. 3. Határozzuk meg egyértelműen a feladatot. Ha készek vagyunk átadni valakinek a labdát, nem úgy kell viselkedni, hogy itt a labda, sok szerencsét, hanem kell, hogy legyen egy terv, egy stratégia. But there's a plan, there's a strategy. 4. Biztosítsuk a megfelelő forrásokat a feladat végrehajtásához. Turn the page. No, I'm just kidding. That's just true. 4. Ha készek vagyunk átadni a labdát, meg kell tudnunk, mire van a másiknak szüksége. Személyes igények, pénz, idő, mire van szükségük, hogy tovább vigyék a labdát. Ez nagyon fontos. Frusztrálja az embereket, ha felelősséget kapnak források nélkül. 5. Bátorítsuk a visszajelzéseket. Üljünk le azokkal, akiknek átadjuk majd a labdát, és hallgassuk meg őket. Nagyon fontos számukra a kommunikáció, mert olyan dolgokkal fognak előjönni, amelyekről eddig nem tudtunk. 6. Tisztázzuk, mekkora hatalmat kapnak. Vannak bizonyos szintjei a hatalomnak. Például, ha először ruházzuk át a hatalmat, nem adunk teljes hatalmat, talán 10 méterre vihetik a labdát, aztán megbeszéljük, hogy megy, és tovább engedjük őket. Értsük meg, milyen szintű hatalmat adhatunk nekik. 7. Legyenek elszámoltathatók. Ha adunk nekik munkát, térjünk vissza és beszéljünk róla. Megcsinálta, nem csinálta meg? Tegnap beszéltem a szervezet elnökével, aki azt mondta, vannak néhányan, akiket ki kell rúgni, mert rájött, hogy az utóbbi 5 hónapban nem végezték el a feladataikat. Dolgoznak, de nem teljesítenek. Tehát elszámoltathatóság. 8. Ismerjük el az erőfeszítéseket, és díjazzuk az eredményeket. Ismerjük el az erőfeszítéseket, és aztán díjazzuk az eredményeket, amelyeket elértek. Elmondok egy csodálatos történetet, beletettem a jegyzetbe, hát ha el akarják mondani másoknak is. Egy történet 2 emberről, akik fát vágtak. Az egyik hatékonyabban dolgozott, mint a másik, pedig ő keményebben dolgozott. A történet vége. Nem értem, akárhányszor körülnéztem, azt láttam, hogy leülsz, és mégis több fát vágtál, mint én. Társa így válaszolt. Hát észre sem vetted, hogy amikor leültem, a baltámat is megélesítettem. A denveri Dr. Herschel Wilson ezt így fogalmazta meg. Ez egy új nap kezdete. Isten azért adta nekem ezt a napot, hogy úgy használjam, ahogy akarom. Elpazarolhatom, vagy jól felhasználhatom, de amit ma csinálok, fontos, mert életem egy napját adom érte cserébe. Ha eljön a holnap, ez a nap örökre eltűnik, itt hagyva valamit, amiért elcseréltem. Nyerni akarok, és nem veszíteni. Amit csinálok, jó legyen, és nem gonosz. Siker, és nem kudarc. Azért, hogy ne sajnáljam az árat, amit fizettem érte. Az időkezelése. Menjenek vissza, nézzék végig az életüket, vegyék sorra ezeket az elveket. Haladjanak lassan, legyenek önmagukhoz türelmesek, értékeljék a helyzetüket. Alakítsanak ki egy rendszert, legyenek elszámoltathatóak, és figyeljék, mi történik. Rá fognak jönni, hogy nem lehet több idejük, de a rendelkezésre álló időt jobban ki lehet használni. Ez a felvétel a Network 21 exkluzív tulajdonát képezi. Sokszorosítása szigorúan tilos a Network 21 által adott írásos engedély nélkül. Senki nem tudja garantálni azt, hogy az ezen a kazettán elhangzott módszerek és állásfoglalások önnél is működni fognak.
Mindazonáltal reméljük, hogy az itt bemutatott ötleteink segítenek majd egy erős és jövedelmező üzlet felépítésében.